Sziasztok, én Zombiben vagyok, és itt a Félix. Ja, Félix, csak Néma! Na, itt vagyok még egyszer. Csak Na, bevettem kellett. ez egy GTA 5-ös videó lesz. Igen, Xbox, ez jó lesz. Xbox lesz. Igen, és ez nagyon jó lesz. Igen, Élvezitek. Hát igen, hát szólni. igen, de hát majd ha este lesz. Nem akkor? De akkor mikor? Így. Na, akkor. Kezdjük. Kezdjük. Akkor Most lopunk egy autót. majd írjátok le kommentbe, hogy legyen ez több GTA 5-ös videó, vagy ne legyen GTA 5-ös videó. Hát be lehet mutatni a csúnyát, de hát nem annyira. Vagyis mondjuk nem is lehet, csak úgy vicceltem. A véres a kocsi. Komolyan mondom. Azok meg mi vannak itt komolyan? Mi izélni Akkor akarnak? kezdjük már tényleg. Na a gyerekek, akkor gyerünk. Póló, léci. Nem? Raboljuk ki őt. Kiraboljuk, az nagyon jó lesz. Jó lesz az a rablás, de még csak rabolni. Azért ki is izélhetnénk, alig megy fel a kocsi, azért nem jó. Nem mondjuk felment, az jó. Ó, de kemény kocsi volt. Ez jó volt. Piros, és rajta volt egy fekete csíp. Ma szembe jön egy rendőr, most mondom. De elmenekülünk úgyis. Csak hát nem biztos, hogy... Az jó kocsi volt. Nem érdekel. Hát, az nem érdekel, mert... Hát majd Mi idő? majd lesz Idő? sokféle. Majd lesz sokféle játék, gameplay, Igen, zombis is lesz. az mindenféle. De nem az egész. Minecraft, zombies, Hát meg Minecraft az tuti lesz. az lesz mindenképpen Minecraft. Igen. Ez mindenképpen. GTA 4, az is lesz 5. Hát most megy az 5, nem Mondtam, gondolod? hogy GTA 5, majd írjátok a kommenteket, hogy legyen-e több, vagy ne legyen. Ó, az jó lesz. Azt hittem, hogy ugrasztó lesz. Ha de béna busz volt, nem? A busz az Elég nagyon... hülyén veszetek benne. Mit csinálsz? Csúnya. Na mindegy. Véres a kocsi, azt jó van. Pedig már rabolni szeretnék. Pedig ez olyan jó ugrasztós volt. Hát, oda parkoltál? Húha, nem láttam a térképet a Xbox-tól. Nem láttad? Hát de jó szemed van, nem? Majd lesz egy ilyen PS4-es unboxing kibontás. Mi lesz? De akkor nem lesz elég. PS4-es unboxing kibontás. Vagy ilyesmi. Ez mi? Ugye ma menni akarok rabolni, de követnek a rendőrök. Is közben. Ezt elfelejtettem. Jobb, ha bemenni. Az jobb lenne, ha bemenni, komolyan. Most már ki is raboltad? Húha, gyerekek. Abba beleszállna, az jó lenne. Ó,
Ó, menjünk ma puskát venni. Vagyis na, ne vegyünk inkább, mert ez egy kicsikét. Ma van sok puskánk amúgy is. Nem? Ja. Azért jól lekapott a kocsi. Jé! Az áramvíz vagy mi ez? Ja, a büdös víz. Hát már a helikopter már követ is. Nem. Oh-oh. Kicsit hangos volt, ahogy izélt. Nem? Nekem meg kicsit. Igen. Hova? Ó, már bekerítettek, ez a baj. Én nekem nagyon jó ötletem van, hogy bemennék oda a híd alá, és akkor nem bír lepriccelni ez a, tudod, a helikopterben. Az nem priccés, hanem nem tudom már mi az. Elkapni. Hát elkapni, igen. Benni, neked van olyan környék, ahova nem szabad menni? Mondjuk a repülőtér, igaz? Ott mindig jönnek a repülőtérrel, a rendőrök, nem? Nem jönnek? Én a videóban úgy láttam. Ez felhatott. Na, hogy gyerekek, ennyi lett volna a videó. Sziasztok!